Egy magyarországi felmérés szerint a gyerekek egyharmadánál 14 éves korig valamilyen kisebb vagy nagyobb mértékű gerinc probléma kialakul. A növő gerincvédő tartás korrekció szék rendelkezik mindazokkal a beállítási lehetőségekkel, amelyek a többi állítható magasságú széknél hiányoznak. A háttámla magasságának és dőlésszögének állítási lehetősége elsősorban a serdülőkori növekedési ugrás esetén nagyon fontos. Az ülőmagasság változtathatósága a növekedés egyéni üteméhez igazítható. Annak érdekében, hogy a gyermek minden fejlődési szakaszában és minden ülési pozíciójában megfelelő gerinc megtámasztást kapjon. A tökéletes megoldása az, ha a növőszékhez egy dönthető lapú asztal is tartozik. Fontos, hogy írás közben ne az asztallapjára görnyedve írjanak, hanem egyenes háttal, amit elősegít egy enyhén megdöntött asztallap. Felnőtt és óvodás méretben is készítjük. Magyar szabadalom, magyar gyártás.